hogyan növeltük meg egy darús cégnek a kapacitását a duplájára. Még a kezdetekben találkoztunk olyan helyzetekkel, amikor kint voltunk, ugye kiraktuk a ideiglenes forgalmi rendet, és láttuk azt, hogy amikor megérkezik az autódaru, nem tudod beállni, a munkát végezni, mi vagy az ott parkoló, szabálytalanul parkoló gépjárművek, ott voltak, így nem tudta a munkaterületet elfoglalni. Ezért kialakítottunk egy olyan rendszert, hogy munkaterületbiztosítás, ami abból áll, hogy a kollégáink munka megkezdése előtt 16 órával kint vannak a munka helyszínén, és az ott parkoló gépjárműveknek a tulajdonosát a hatósággal megpróbálják kiértesítetni. Illetve azokat az autókat át tudjuk helyezni egy szabályos parkolóba, aki útban vannak továbbra is. Ezáltal ugye a daru, amikor megérkezik a helyszínre, ki tud talpalni, a munkát meg tudja kezdeni. Így ezek az idők, amíg a daru megérkezett a helyszínre és a tulajdonosát kerestük az autóknak, lecsökkent nullára. Azt tapasztaltuk, hogy a darus cégek egy napra dupla annyi daruzási munkát tudtak elvállalni, miután elmentek erről a helyszínről, a következő helyszínt is nekünk kellett biztosítani. Ha te is szeretnél megkezdeni a daruzást időben, keresd minket bátran, orinionway.hu.